Na halihó, sziasztok, üdvözlet mindenkinek, köszöntelek benneteket a YouTube csatornámon. Előző videókban a Videoton RB4602-es Sirius rádióról volt szó, erről itt az asztalom. Sajnos még nem volt túlzottan sok időm befejezni, de amint láthatjátok, próbálom egy kicsit így megbillenteni, már nagyon-nagyon-nagyon közel jár ahhoz, hogy teljes és egész képet kapjunk az állapotáról, sőt, mi több meg is hallgassuk. De most viszont egy kicsit másról lesz szó, Orion Narcis nevezetű modulrendszerű tévéről, 80-as évek legvégéről, egészen pontosan ez a példány 1987-es, és mint láthatjátok, eléggé szét van robbantva, szét van bombázva, szét van szedve, nos, ez nem véletlen, ugyanis egy képcső cserés javításra érkezett hozzám ez a készülék. Igazából több baja is volt. Az egyik baja az volt, hogy nagyon-nagyon csúnyán el volt állítva a konvergencia, méghozzá azért, mert az előző képcsőben próbálom nektek itt mutatni, tehát ezek a konvergenciaállító mágnesgyűrűk, itt vannak a kis fülecskék, ezzel kéne állítani. Kéne állítani, hogyha mutatom nektek, hogyha a gyárban nem állították volna be, és nem pecsételték volna ezzel a galambszarszerű szmötyivel, mondván, hogy kedves tévészerelő műszerész, vagy esetleg otthon lelkes vállalkozó kedvű hobbista, ne állítsd el, mert mi ezt a gyárban neked már előzőleg műszeresen beállítottuk, szóval ezekhez elvekben nem kell nyúlni. Mégis akkor mi volt a gond az előző képcsővel? Nos, az egyik gond az volt, hogy valószínűleg nagyon nagy ütés érhette a készüléket, vagy egy nagy ütés, vagy több még nagyobb, jó kérdés, de az a lényeg, hogy az előző képcsőben ezek a mágnes gyűrűk atomokra voltak törve, tehát gyakorlatilag porlottak kifelé, mint amikor a sár megszárad az ember cipőjén, egy kicsit odaveri, és már hullik is ki belőle. Ennek pedig mi az eredménye? Elállítódott konvergencia, szanaszét csúszott színek, és hogyha ez nem lett volna elég, már pedig ez éppen elég nagy hiba volt, akkor a további probléma az volt, hogy a kék szín, az gyakorlatilag, pontosabban a kék elektronágyú, az szinte teljesen meghalt, emiatt pedig egy ilyen fostos sárgás színárnyalata volt a képnek, ugye piros, kék, zöld színek színkeverés, ebből áll össze a tévének a képe, RGB, red, green és blue. Itt a kék kiesett, ezért egy sárgás tónusba eltolódott az egész. Ezt ki is próbáltam, szépen lekötöttem a színdekódert, illetve a színvezérlőegységet, és szépen az itt lévő csatlakozókat lerántottam a testre. A zöld az virított, mint a kis angyal, piros még jobban, és hát a kék az éppen csak pislákolt. Hát ez a készülék megérett egy képcső cserére. Szerencsére volt segítségem, aki ezt a képcsövet nagyon jutányos, baráti kedvezményes áron eljuttatta hozzám. Így tulajdonképpen ezt a javítani leadott készüléket meg is tudom csinálni. Ez egy Thomson Polcolor A56-701X típusú képcső 1994-ből, és hogyha megnézitek, akkor gyönyörű, pormentes, koszmentes, novicento, vadonás, új állapotú cső, tehát ez egy új csövet fog kapni most a készülék. Ezt leszámítva ez a kis Narcis TV nagyon szépen működik, távirányítóról nagyon érzékeny kis készülék, az RF bemenete is nagyon jól vizsgázott, a kép mint a generátorommal, ott mutatom nektek, ezzel próbálgattam. Úgyhogy a következőkben ezt a készüléket fogom összerakni, mint láthatjátok, a demagnetizálónak a kék sodrot és szigetelt vezetékeit már visszaaplikáltam, illetve itt vannak még különféle vezetékek, ide kell már csak fölforrasztani az eltérítő tekercsnek a csatlakozóját, és utána mehet is vissza a készülékbe, úgyhogy mai napra ezt terveztem, és bízom benne, hogy az esti órákban már egy olyan videót fogok tudni mutatni, ahol a készülék élesztése folyik. No, Orion CTV 1156 Narcis készülékről akkor ennyit. Nézzétek meg a többi videót, és ha tetszik, iratkozzatok föl, így azonnal értesítést kaptok a legújabb baromságaimról, frissítésekről. Jó hétvégét, sziasztok!